Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Sadhguru Sirio Ji. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue, increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. Someone may wonder, why do we sing all these songs? Van, aki csodálkozik, hogy miért énekeljük ezeket az énekeket. So the reason is that the singing of holy songs of this kind, they help us
developing receptivity for the all-pervading power. Az ilyenfajta szent énekek éneklése segít abban, hogy folytonosságot alakítsunk ki a mindenható isteni erőre. And meditation is only possible if we are receptive to this divine power. És a meditáció csak akkor lehetséges, hogyha befogadóak, folyékonyak vagyunk erre az isteni erőre. Meditation is not just prayer. Pray, you can do it whether you perceive this divine power or not. You can just keep repeating prayers. A meditáció nem imádkozás. Imádkozni lehet, anélkül, hogy ezt az erőt érzékelnénk, csak ismételve imádkozni. But you may never perceive this divine power. De lehet, hogy ezt az Isten erőt nem érzékeljük. And this is what most of the religious people do. They keep repeating prayers, but most of the time, or in most of their life, they never have a divine perception. És ez az, amit a vallásos emberek csinálnak, hogy ismételik az imákat, de soha életünkben nem fejlesztik ki a fogékonyságukat az isteni erő iránt. Or they never have a first-hand experience of coming in touch with the divine. És nincs egy egyéni tapasztalatuk, egy kapcsolat az Isten erővel. It is said that one prays much better, in a much more effective way, than one prays by singing. Azt mondják, hogy valaki sokkal hatásosabban imádkozik, hogyha énekel. So all these songs are kind of prayers. We sing, so to thee, just ordinary prayer. We have these beautiful melodies, these beautiful vibrations that the songs generate. Ezek a szent énekek, mint az imák, szép dallamaik és vibrációkat sugároznak. So, this is what generates some kind of chemical transformation even in our body. Ez az, ami egy bizonyos kémikus átalakulást hoz létre a testünkben. So even our body benefits, the cells of our body benefit a lot from exposing ourselves to the waves which are generated by this singing. Még a testünk sejtjei is hasznot húznak abból, hogy ilyen atmoszférában, ilyen környezetben ülünk. So it helps us to become receptive, and it also dynamizes the atmosphere and makes it charged up with spiritual vibrations. Segít, hogy fogékonyak legyünk, és ugyanakkor feltölti a teret spirituális erővel. So when this happens, then meditation becomes a possibility. Amikor ez megtörténik, akkor a meditáció lehetséges. Meditation in Sanskrit is called dhyan. A meditáció szanszkritul dhyannak nevezik. Dhyan means establishing a constant flow of attention from the subject, that it is we, to the object, that it is that thing on which we concentrate. A dhyan azt jelenti, hogy egy állandó kapcsolatot alakítunk ki tőlünk, a szubjekt, tehát tőlünk valaki fele, igen, valaki fele. So when we close our eyes, normally we see a dark screen in front of us. Amikor becsukjuk a szemünket, akkor normálisan egy fekete pártlót látunk előttünk. So what we should try to do is try to focus in the middle of it, just in the very center. Azt kell tegyük, hogy összpontosítunk a
központba, amit látunk. This means concentrating in the middle of our forehead. Ez azt jelenti, hogy a homlokunk közepére összpontosítunk. This spot is called in several ways by different schools of thought. Ez a pont többféleképpen el van nevezve többféle iskola által. Is known as inner eye, third eye, the eye of God. Úgy nevezik, hogy a belső szem, a harmadik szem, az Isten szem. It's called, according to the yoga, Ajna chakra. A jóga szerint Ajna csakrának is nevezik. In Ayurveda is called Stapana Marma. Az Ayurveda Stapana Marmának nevezik. So, it's a spot which opens a way to the inner world. Egy olyan pont, amely kinyit egy utat a belső világban. It is also called the 10th door in the body. Ugyanakkor a 10. kapunak is hívják a testben. So it's a door by which we can tap into the inner world. Egy olyan kapu, ami által a belső világba léphetünk be. So we should try to continuously look in the middle of our forehead. That means in the middle of what we see. Így hát folyamatosan a központba kell tekintsünk, tehát annak a központjában, amit látunk. It's very important that this inner look, inner glancing should be continuous, because when it is continuous, we don't think. Nagyon fontos, hogy ez a tekintet folyamatos legyen, mert hogyha folyamatos, akkor nem gondolkodunk. If we stop looking, we begin thinking. Hogyha nem tekintünk továbbra állandóan, akkor elkezdünk gondolkodni. So just be busy looking and looking as if you were looking for the most precious thing. Így hát legyetek elfoglalva figyelni, mint hogyha a legdrágább dolgot keresnétek. Besides looking, we can also call or repeat names of God. A nézés tekintet mellett ugyanakkor ismételjük Isten neveit. And these mantras that we sing, like Satnam, Radhaswami, Sirio, Guru, Anami, these are all attributive names of God. És ezek a mantrák, amit énekelünk, Satnam, Radhaswami, Sirio, Guru, Anami, ezek mind Isten nevének attribútumai. Satnam means truth is your name. Satnam azt jelenti az igazság a neved. Radhaswami means you're the supreme soul. Radhaswami azt jelenti, te vagy a felsőbbrendű lélek. Srivaya Guru means you're the supreme guru. Srivaya Guru azt jelenti, te vagy a felsőbbrendű guru. And eventually you are Anami or nameless, beyond any name. És végül Anami a név nélküli, a megnevezhetetlen. So if you keep looking and keep repeating the Simran, then the mind has no room for wandering. Hogyha folyamatosan tekintetek, kerestek és ismételtek a szimrámot, akkor az elmétek nem fog elkoborolni, elvándorolni. It will become focused, and at some point the inner vision will open. Összpontosított lesz, és egy időn belül ki fog nyílni a belső látás. We may experience an expansion of consciousness. Ugyanakkor egy tudatossági tágulást is tapasztalhatunk. Whatever happens, we keep staying in the center and we keep repeating the mantra. Bármi történik, a központban maradunk és folytassuk az ismétlést, a mantrák ismétlését. This way we will go deeper and deeper in meditation. Így módon mélyebbre és mélyebbre haladhatunk a meditációban. And we will experience incredible bliss. És hihetetlen örömteli érzést érezhetünk. Deep joy and ecstasy. Mély örömöt, békét és extázist.
So let's keep meditating like this. Így hát folytassuk ezt, így meditáljunk így. So that we may allow the Supreme Being to bless us.